Családszerűen is besorakozzon jobb helyen, Robert. Szeretettel várom én a digdi. Harcos, hogy megcsináltad tőled, babra digdi, hipapsatos. De elmondom én neked, mi a szegedi vakjára, hogy égek én most miattad, ó bizony a vakjár. De jó neked az alapot, de külsőt esítségbe. Gondolkozom, mit írhatnék rólad mindörökre. Tökök itt rólad, senki játszik drogára, az bizonyítja majd, hogy mellettem egy jó hely, mi szabadon áll neked, az anyalomnak Viki. Regényen táncolók, ezt megmondta a Diri. Utas esítőret kérem bízott. Viki, milyen klassz a város, és egymást megismerik, sík. Szenvedik legyezik slow, mikor leesett az első snow. Szigde, összokott zalakot, se zalakot, egybe fog barakodom. Semmikor fontos, stavarakban be, se jóságot meg tőle ezt a stróbály. Gyugolóknak róla tőle a lótály, és kótály, szegeden, ó szabadon. Ennyi. Ezt nekem köszönhetitek. Írtak fel erre nemes oldalra www.rehely.eoldal.hu. Mi a beatet is felrakod, vagy azt még Ricsi, mesélj, mikor döntötted el, hogy rappelni fogsz? Hát, ez bonyolult dolog. Erre hosszú idő alatt kellett rájönnöm, hogy bennem van ez a rejlő tehetség. És a beatboxot? Az 2 hónapja kezdtem próbálkozni ezekkel a dolgokkal, de még csak kezdő szinten próbálom vinni a... És... Mi azt látjuk, ahol Ki a mostani ideális szerelmed? Szerelmem nincsen, de van, aki tetszik. Én úgy érzem, hogy nem fog összejönni. Hát, majd megcsináljuk, mi lesz. Figyelj, az oldal segít. Oldal segít. Nem srácok, Nem érted azt, hogy az oldal segített olyan zenei pályafutásodban? Mert szerintem igen. Szóval Biztos. biztos. Na, nyom már le. Na, Mondd már azt a beatboxosat.